a víz és a folyók a világ minden táján meghatározó környezetet jelentenek az ember számára. Víz nélkül nincs élet, a folyók éltető hordaléka nélkül elszegényednek a termőtalajok. Az emberi kultúra elképzelhetetlen a víz nélkül. Mindezek ellenére hálátlanul viselkedett és viselkedik ma is az ember a folyókkal. Ha véget akarunk vetni ennek a hálátlan viselkedésnek, akkor vissza kell térnünk ahhoz a szemlélethez, ami a természetet nem az ember kiszolgáló erőforrásnak tekinti. Együtt kell óvni a folyót, az embert, a halat, a madarat és a fákat. Talán egy éve sincs, az egyik alkalommal, amikor meglátogattam ezt a helyet, mint minden mecséri látogatásomkor, az alkonyatban megláttam ezt az ablakot, az öreg botolófűz barátom törzsért. Akkor fogalmazódott meg bennem az ötlet, amihez egyből megtaláltam azokat a társaim, akik közreműködtek abban, hogy ma itt legyünk, és a folyó és a folyóhoz kötődő emberek, a folyók minden lakójának védőszentjét ünnepeljük, és újraélesszünk ebben a faluban is valaha élő hagyományokat. Szeretnék pár szót szólni a művészről is. Tóth Csaba Munkácsi díjas festőművész. Egy nagyon mélyen hívő emberről van szó, akinek a művészete és a vallásosság, a szakralitás köré rendeződik, és aki a mai világban keresi a szakrális művészetnek a megvalósulási lehetőségeit, megvalósítási lehetőségeit. Az ő alkotását látjuk, az eredeti alkotást most itt a fában. Majd később egy másolat kerül be, hogy ne rongálódjon, és méltó helye lesz majd a mecséri templomban. Itt vagyunk a mecséri híd lábánál, ahol egy gyönyörű mecséri képesfa áll előttünk, és már arra, hogy Isten áldását kérjük rá. E képesfán ott Nepomuki Szent János, a Szent, aki ma is üzen nekünk. És hogy mit üzen? Azt, hogy a lelkében szegény, szelíd, irgalmas, aki tiszta szívű, aki egységben él Istennel és önmagával, az az ember, az békességszerző. Nepomuki Szent János élete felhívja a figyelmünket arra, hogy legyünk figyelmesebbek. Szívünk milyen szándékával beszélünk másokról. Talán közelebb kerülünk a hegyi beszéd tanításához, amely azt tanácsolja, legyen a ti beszédetek igen, igen, nem és nem.